óta csak az autók, meg a motorok, meg a gépek érdekeltek. Elhatároztam, hogy versenyző leszek, rengeteget dolgoztam érte, de itt az eredmény. 12 éves koromban egy neves versenyzőnél kezdtem, mint tanuló másodszerelő, aztán főszerelő, utána iparis éveim alatt gokartoztam. 2004-ben kezdtem igazából versenyezni pályán, ott bele lehet adni mindent, országúton nem, ugyanis az balesetveszélyes. Valaki ezt megcsinálja, én ezzel nem értek egyet, én azt mondom, hogy versenyezni a versenypályán kell. A szlalom és pályaversenyeken versenyzek. Itt igazából az a megkötés, hogy szériaautó vagy tuningolt autó, hát a tuningolt autó kategóriába tartozik, itt meg van szabva a köbcenti, illetve meg van szabva, hogy a kerék nem lóghat ki a sárvédő alól, akkumulátornak a rögzítettsége, illetve a többi biztonsági berendezés nagyon-nagyon fontos. Van benne egy bukócső, ami nagyon-nagyon fontos dolog. Ennek az a szerepe, hogy lemerevíti a karosszériát, van benne egy speciális ülés, illetve egy speciális biztonsági öv, közelebb vannak egymáshoz a pedálok, és gyorsabban lehet rajta dolgozni. Polikarbonátból vannak az ablakok, ki vannak vágva az ajtók, szinte semmit nem rugózik az autó, mert olyan kemény lengéscsillapítók, rugók, illetve szilendblokkok vannak benne. Ez egy óriási kanyarstabilitáshoz vezet. Ha ezzel átmegyünk egy 2 forintoson, akkor megmondjuk, hogy fej volt-e vagy írás. Itt a motorral tulajdonképpen sokat nem kellett csinálni, mert ez szériában is 100 lóerő felett van. Ez egy japán Swift GTI, ezeket csak Japánban gyártották. Ez a GT-knek az első széria, ez az úgynevezett MK1-es, hétköznapi nevén Kocka Suzuki. Ezt Németországból hoztam ezt az autót, ez egy Széria N csoportos autó volt, tehát nem volt benne semmi más, csak 4 darab lengéscsillapító, illetve egy bukócső. Ízekre szedtem az autót, készül bele új cső, új futómű, tehát igazából mondhatom azt, hogy az egész autó a két keze munkája. Még a pedálsort is én készítettem bele. 88-as kiadású a karosszéria, de hát ugye a motor, meg a váltó, meg a többi cucc, ami bent van, hát ezeket nem lehet tudni, ugyanis nagyon-nagyon sok minden kézzel gyártott benne. Ez az autó csak is pályaversenyeken megy aszfalton, jó időben. Nagyon-nagyon fontos dolog az, hogy tudjuk, hogy mibe ülünk, tehát tudjuk, hogy mit tud a motor, tudjuk, hogy mit tud a sebváltó, tudjuk, hogy mit tud a futómű, és ami nagyon-nagyon fontos, tudjuk, hogy mit tudnak a gumik, és mit tudunk mi.